Megszegtem a saját szabályaim, és probléma is lett belőle. Tartsatok velem! Az akvarisztikában rengeteg szabályt betartunk, vannak írott, íratlan szabályok, amiket érdemes azért valamilyen szinten betartani. Az egyik például ilyen, hogy soha semmit ne csinálj az akvárium fölött. Ne tápozz, ne rakjál oda fel az akvárium fölé folyadékot, kaját, semmi ilyen dolgot, mert ha ott kezelsz bármilyen dolgot, az tuti fix, hogy sikerül valamit beleborítani. Hát nekem is így lett. Ahogy most is mutatom nektek, az akvárium fölött ott van egy kis polc. Nem voltunk itt a múlt héten, ezért én erre a kis polcra kiszoktam készíteni a biztonsági őrnek itt sorban napokra a halaknak a kajáit, hogy valaki azért etesse a halakat. Hát képzeljétek el, hogy sikerült a legutolsó kis üvegcsének a lerakásánál 6 darab üveget sikerült oda kitennem. A legutolsó üvegnek a lerakásánál meglöknöm a virágot, ami leverte a csapót. A csapó pedig úgy, ahogy volt, levitte az összes kikészített halkaját, úgyhogy 6 napnyi haleleség zúgott bele úgy, ahogy van, egyből az akváriumba. Ezt kiszedni az akváriumból már nem lehetett, úgyhogy ez azt eredményezte, hogy az akváriumban nagyon megnőtt a bomlástermék és behártyásodott a vízfelszín. Csúfos volt látni ezt a hártyás vízfelszínt, mivel láthattátok már többször is, több videóban is mutattam a víz felszínét. Ebben az akváriumban nincs felszíntisztító, mégis mindig tiszta volt a víz felszín. Persze porosodás az volt, de néhány porszemet mindig azért lehetett látni a vízfelszín tetején. Úgyhogy eléggé el voltam keseredve az miatt, hogy most ennyire ronda lett a vízfelszín, ez a csúnya ronda hártyás réteg megmaradt. Valamit kellett tenni. Vízcsere szóba jöhet. A vízcsere ugye megoldás rá, cseréltem is vizet, de másnap bejöttünk, még mindig hártyás volt a vízfelszín, úgyhogy úgy gondoltam, hogy lehet, hogy nagyon kevés vizet cseréltem, ezért cseréltem még egy 30%-os vizet, utána már megoldódott, és már nem volt hártyás a víz. Legalábbis nem annyira, amennyire nem lehetett volna már elviselni. De ennek ellenére itt a kis raktárban van azért egy-két akvarisztikai cuccunk, gondoltam, miért is ne berakom a felszínleszívót. Ez egy tök egyszerű kis szerkezet, itt is van, már is mutatom. Ceheimnek van egy ilyen picike kis felszínleszívója, tök jól működik, a régi kis akváriumban volt benne. Gondoltam, akkor most miért ne, szépen ezt belerakom, és akkor ezzel letisztítom a vízfelszínt. Annyit csináltam meg, hogy a garnéláknak a védelme érdekében, bár nagyon védeni nem kell őket, mert a belsejében is van egy szivacs, de hogy kisebb legyen a nyomás, amit kifejt, egy TM30-as szivacsból vágtam egy ilyen kis gurigát, azt bedugtam ebbe a felszínleszívónak a csövébe, és beleraktam. Tehát ez egy picike, tényleg egy nagyon-nagyon picike, de viszont annál erőteljesebb kis vízpumpa, és tökéletesen le tudja tisztítani a víz felszínét. Itt lehet állítani egyébként az erőt, hogy milyen erővel nyomja a vizet, ezt ebben az akváriumban a legminimálisabbra tettem. Beletettem, csodálatosan lepucolta a vízfelszínt. 2 nap múlva már egyáltalán nem kellett az akváriumhoz a felszín tisztító, teljesen kitisztult a vízfelszíne, nem volt már egyáltalán ködös. Viszont, amit észrevettem, hogy ezeket a kis porszemcséket is eltávolította a víz felszínéről, amitől még szebb lett. Úgyhogy most így úgy gondoltam, hogy ezt a kis skimmert, ameddig Viktorral nem rakjuk be a külső szűrőt, addig szépen ezt belerakom, hadd mozgassa a vizet. Igazából bajt nem csinál, egy tök jó áramlást hoz létre az akváriumba. Egyetlen egy problémám volt, hogy tudom kibekapcsolgatni. Úgyhogy biztos emlékeztek rá, az Eheim lámpához vásároltunk egy ilyen okos konnektort, és ezzel vezéreljük most jelen pillanatban ezt a pici skimmert. Most ezt úgy állítottuk be, hogy naponta 3-szor 15 percre indul el, átforgatja egy kicsikét jobban az akvárium vizét, és tökéletesen lepucolja a vízfelszínt, tehát még a kis por, ami a vízen lebeg, mindent leszed. Attól nem kell félni, hogy most beszív egy-két garnélát, vagy egy-két csigát, mert miután leállt, maga ez a skimmer rész, ez vízben van, ki tudnak belőle mászni. Most tettem egyébként ki az akváriumból, semmi nem volt benne, tehát semmilyen élőlény nem volt benne. Úgyhogy gyertek, nézzétek meg az akváriumba, hogy is néz ki ez a kis felszínleszívó és hogyan működik.
Azt tudjátok, hogy itt volt az akváriumnak ezen a részén a vízmelegítő. Most már a stúdióban állandó hőfok van, 23-24 foknál nem megy lejjebb a hőmérséklet, úgyhogy a fűtőtestet ki is vettem az akváriumból, és a fűtőtest helyére került be ez a kis pici skimmer. Láthatjátok, hogy mennyire pici, hogy lényegében csak egy ekkora kis helyecskét foglal el, tényleg nem egy hatalmas nagy monstrumról van szó, amit beraknál egy akváriumba. A fűtő tehát nincs, a helyére akkor bekerült a skimmer. Azért is néztem ki ezt a részt, mert így nem látszik egyáltalán szemből az akváriumban, hiszen a szeszilflórák teljesen kitakarják, viszont meg kellett még azt is oldani, hogy ezeket a növényeket ne nagyon tolja el az áramlás. Úgyhogy addig állítgattam, kihúzkodtam növényeket, visszatettem, ameddig itt kialakult egy nagyon-nagyon pici rés a növények között, így nem tolja el nagyon ezeket a növényeket, hanem a vízáramlás egyből meg tud itt fordulni. Egy tök jó kis találmány egyébként a skimmer, hogyha valakinek nincsen külső szűrője, csak belső szűrője van, de szeretné azért tisztítani időnként a vízfelszínt, akkor ezt a terméket ezt mindenféleképpen ajánlom. Persze nem kell ehelymet, bármit választanál, én mondjuk ebben a kis ehelymet nagyon-nagyon meg vagyok elégedve. Ehhez az okos konnektorhoz van egy applikáció. Az applikációban láthatod az okos konnektort, most rákattintok, és lényegében itt már a kibekapcsoló gombbal bármikor el tudom indítani, vagy le tudom állítani a skimmert. De hát ennyi ugye nem volt elég, ahogy mondtam nektek, időzítőt is állítottam be, úgyhogy így minden egyes nap ezekben az időpontokban kapcsol be és kapcsol ki. Így tökéletesen letisztítja nekem folyamatosan a vízfelszínt, és most már semmilyen porosodás nincsen rajta. Amikor bekapcsoltad a skimmert, egy nagyon picikét lejjebb megy, ugye a szívóhatást, ahogy kifejti, és mindjárt keresünk itt, mert most nem volt bekapcsolva egy ideje, keresünk pár növénydarabkát, és akkor már is mennek már bele a növénydarabkák a skimmerbe. Úgyhogy egy roppant jó cucc, én bárkinek tudom ajánlani, és bárkinek nagyon szívesen ajánlom, mert tökéletesen le tudja pucolni a vízfelszínt. És fogadjátok meg azt a tanácsot, hogy soha semmit ne tartsatok az akvárium fölött, főleg olyat nem, ami beleesik, és akkor utána vagy az akváriumot teszi tönkre, vagy az megy tönkre, ami beleesett a vízbe. De ha veled előfordult ilyen, akkor írd meg kommentben, hogy mi volt az, amit beleejtettél az akváriumba, és esetleg az akváriumban ez gondot okozott. Úgyhogy már csak annyit tudok mondani nektek, hogy algamentest mindenkinek, sziasztok!